Üdvözlök mindenkit a Videodrom filmes csatornán, ismét 10 érdekességet hoztam nektek, mégpedig a Még drágább az életet című filmről. Kérlek, amennyiben tetszett a tartalom, egy feliratkozással támogasd a csatornát. Roderick Thorpe a Detektív című regényének folytatásának adaptációja a Die Hard. A Die Hard 2 szintén egy adaptáció, azonban semmi köze nincs Thorpe műveihez, Walter Wager 58 perc című regényét vették alapul. A két mű között csak annyi a hasonlóság, hogy mindkettőben a főszereplő lányát megy meglátogatni, majd utána így keveredik különböző galibákba. Bár kétségtelen, hogy a Die Hard 2 esetében sokkal több eltérés van a film, illetve az alapnak tekinthető regény közt, mint a Die Hard első része esetében. A 88-as filmben Bruce Willis rengeteg ikonikus mondatát improvizálta, vagy éppen ott találták ki a szedben. Azonban amikor a második rész szkriptje készült, tudatosan írták tele ilyenekkel, nem akarták a véletlenre bízni. Az eredeti forgatókönyvben McLean-nek lett volna egy női segítőtársa, le is szerződtették a szerepre Linda Fiorentinót, de később kihúzták ezt a vonalat a scriptből. Esperanza tábornok Valverdéből származik, ami egy kitalált latin-amerikai ország, azonban ismerős lehet a neve, mégpedig a Commandóból. Nos, ennek az az oka, hogy a két film forgatókönyvét ugyanaz az ember írta. Könyv alap mellett a Die Hard 2-nek két fontos inspirációja volt. Esperanza tábornokot Manuel Noriega panamai diktátorról mintázták. A katonai vezető gazdasági és társadalmi válságba sodorta az országot, miközben jó kapcsolatot ápolt kábítószerkereskedőkkel. 89-ben az USA lerohanta az országot, és 3 évvel később bíróság elé állították Noriegát. A másik fontos inspiráció az úgynevezett irángét ügy. A második Reagan adminisztráció alatt Amerika fegyvereket adott el az embargó ellenére Iránnak, a befolyt pénzösszegből pedig a nikaraguai kommunista ellenes kontrákat akarta támogatni. Az amerikai elnök szerepe a mai napig tisztázatlan, állítólag az ügy motorja Nortal ezredes volt, Sanders ezredes karakterét róla mintázták a Die Hard 2-ben. John McTiernannek felajánlották a második rész rendezését, de nem tudta elvállalni a Vadászat a Vörös Októberre című film miatt. Végül a rendező Rennie Harlin lett, aki épp ekkor a Foxnál forgatta a Ford Fairlane kalandjait, és a stúdió nagyon elégedett volt a munkájával. Rennie Harlin ötlete volt, hogy Stuart ezredest először úgy mutassa a közönségnek, hogy mesztelenül harcművészeti gyakorlatot végez. Később úgy nyilatkozott, hogy kétségtelen, hogy szokatlan, de egyben hatásos módja a karakter bemutatásának. Bruce Willis 7,5 millió dollárt kapott a második rész főszerepéért. A színész nagyon elégedetlen volt a forgatókönyvvel, végig arra hivatkozott, hogy ez csupán egyfajta másolata az első résznek. Ennek ellenére a mozi óriási siker lett, és kétszer annyi pénzt termelt, mint az első fejezet. Érdekesség, hogy 1990-ben még egy Bruce Willis film kijött, mely folytatás volt, mégpedig a Nicsak ki beszél 2. John Leguizamo életrajzi könyvében ír arról, hogy eredetileg a forgatókönyvben karakterének sokkal vastagabb szerepe volt. Arról is ír, hogy azért redukálták le a szerepét, mert az egyik producernek nem tetszett, hogy túl alacsony. A Die Hard 2-ben egy pillanatra feltűnik statiszta szerepben Liev Schreiber, de szinte alig lehet megismerni, ugyanis hosszú haja van. Ha jól megfigyeljük, amikor Holly McLean a repülőn ül, mellette egy nő újságot olvas, amiben feltűnik egy halálos fegyver 2 hirdetés. Nos, ez egy kikacsintás Joel Silverre, aki a halálos fegyverek, illetve a Die Hard filmek producere is volt. Az első rész sikere után Shane Black, illetve Fred Decker is írt egy Die Hard 2 vázlatot. Silvernek egyik sem tetszett, mint Die Hard 2, de mindkét scriptet megvásárolta. 91-ben be is mutatták az ezekből készült filmeket, az egyikből lett a Visszakézből, a másikból pedig az Utolsó cserkész. A Black & Decker 150 ezer dollárt fizetett, hogy legyen a filmben egy jelenet, amikor Bruce Willis a szerszámaikat használja. Rögzítették is ezt a részt, de később kivágták és vissza kellett fizetnie a produkciónak a pénzösszeget. Eredetileg a filmet Washington államban akarta rögzíteni a stáb, azonban túlzottan meleg volt, ezért más helyszínt kellett keresniük. A legtöbb reptéri jelenetet a Los Angeles-i, illetve a Denveri repülőtéren rögzítették. A filmesek számára a denveri helyszín volt az ideális, ugyanis az zajtörvények miatt ezt éjszaka nem használták. Azonban itt is problémájuk volt az enyhe időjárással, sok rajongó azt mondja, hogy több jelenetben feltűnik, hogy műhó van a háttérben. A Die Hard 2-ben feltűnő légitársaságok mindegyike kitalált, egyik valódi légitársaság sem egyezett bele, hogy használják a nevüket. Van a filmben egy jelenet, amikor az egyik repülőgépet azzal csapják be, hogy átállítják a tengerszinti jelzőt 200 lábbal mélyebbre. Nos, valójában ez a módszer nem működne, a mélységet sokkal több műszer jelzi, nem lehetne így becsapni a pilótát.
Egy másik résznél kigyullad a kifutópálya a repülőgép üzemanyaga miatt. Nos, a valóságban ez szintén nem működne, kizárt, hogy egy repülőgép üzemanyaga begyulladna attól, hogy öngyújtót dobunk rá. Van egy olyan pletyka, melyet a filmben is használnak, hogy egy Glock pisztolyt át lehetne juttatni a repülőtéri ellenőrzésen. Tulajdonképpen ez azon alapszik, hogy a fegyvernek vannak műanyag részei, és sokan úgy vélték, hogy a repülőtéri átvilágítás során nem találják meg. A pletyka indikátora valamilyen szinten a hibás amerikai reklámkampány volt, de természetesen nem igaz. Ha már fegyverek, McLean nem ugyanazt a pisztolyt használja pontosan, mint az első részben. Mind a kettő Beretta, de a Die Hard 2-ben egy továbbfejlesztett modellt láthatunk. Azt a jelenetet, amikor McLean felmászik a létrán a szerviz alagútból a kifutópályára, és majdnem elgázolja Esperanza gépe, 8 különböző helyszínen vették fel. Az alagút és a létra Kaliforniában található, de nem egy repülőtéren, teljesen független attól. A közeli felvételeket Esperanzáról egy Los Angeles-i stúdióban rögzítették. Azokat a képeket, melyeken az üres kifutópályát láthatjuk, Michiganben vették fel. Azokat a részeket, ahol egyszerre láthatjuk McLeant és a repülőgépet, több helyszínen rögzítették Kaliforniában, Denverben, illetve Michiganben. A Die Hard 2-ben összesen 114 ember hal meg, a legtöbb a Die Hard sorozat során. Az író úgy nyilatkozott, hogy a forgatókönyvben nagyon sok utalás volt arra, hogy Grant őrmester Stuart ezredes mellett áll. Ezek közül néhány megjelenik a film végső változatában is, de a legtöbbet kivágták. Bár Esperanza spanyolul beszél embereivel, érezhető, hogy nem ez az anyanyelve, nagyon erős olasz akcentusa van. Ez nem a koncepció része volt, egyszerűen Franco Nero így tud spanyolul. Ennyi érdekességet sikerült összeszedni a még drágább az életedről, remélem tetszett, ha tetszett, kérlek nyomj egy lájkot. A videó alatt a leírásban megtalálod a csatorna Patreon oldalának linkjét, ahol lehetőség van a támogatásra. Köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok!